napot, Gyuri bátyám! Jó napot, Gyuri bácsi! Szervusz, Lacikám! Géza vagyok még mindig! Jó van, üljél le! Meghoztam az ebédet! Jó. Jaj, ne ijeszgessen már! Nemrég szabadultam. Na mi jót hoztál nekem? Jaj, Gyuri bátyám, pürét! Pürét! Viszed innen a pürét! Adjál meg! Na, adj már vissza! Mit fogok én estigenni, te? Gyuri bátyám, látom megint bal lábbal tetszett felkelni. Jobban meg begyújtottam. Gyuri bátyám, tréfás egy ember maga. Az vagyok, nagyon tréfás vagyok. Javulgat a lába? Na, addig jól még nem érzed. Gyuri bátyám, Mondjad! egy lelket se láttam a faluban. Hányan élnek még? Azt én nem tudom, Lacikám, megmondom őszintén, csak egyet tudok, érted? A plebánosunkat már nem volt, aki eltemesse. Te, lehet, hogy ezt tartsa életben. Gyuri bátyám, Mondja! hogy telnek a napjai? Öregesen telegetnek, mudogatnak, érted? Reggel fölébredek, meg nyújtózkodok, de a szemilitás, ez megötörne engem. Szenilitás, Gyuri bátyám. Ahogy mondom, Szenilitás. az. Most, hogy összekevertem az éjjeli edényt a nappali edénnyel. De nézd csak, mit csináltam én neked? Minyon, egyél csak. Ez jó. Köszönöm, Gyuri bácsi. Igen, De hol van a mama? Mama, jóltam, mama hallod, nem tudom, hogy jártam, mama hallod, nem is mondtam még te. Ez 3 napig volt élve eltemetve. Meghalt? Meg is, meg nem is. Tetsz halott volt? Nem tetszett neki. Nem tetszett neki, anyja minden nem tetszett neki. Úgy volt, hogy le tudtam a morzsiboltba vásárolni. Na de olyan árak voltak ám, olyan elszabadult árak, érted? Hogy az még levegőt sem mert venni. Akkor mit vett, Gyuri bátyám? Mondom, még levegőt sem. Ott állt az elkékültem. Te tudod, hogy jártad? Te vagy a szociális munkásnak? Igen. Hát te tudod, a szomszédba te jársz, hát hogy hívják azt az asszony? Na, A nagynéhoz. nagyné, az a nagyné. Igen. Na, az is lementem a morzsiboltba. Vásárolt, ott hogy jártam? Na, hogy Készlátom már úgy távozott, mint tüsné. Hogy? Nem ismert az ABC-t. Gyuri bátyám, azt mondja meg, hogy hol van a mama? Tudom, ott állt elkékültem, várjál már, figyelj, azt kapott egy bizonyítványt. És milyen bizonyítvány? Milyen bizonyítvány? Szegénységi. Te figyelj ide, beleírták abba a szegénység igazolványba a jövő évi választásnak a garantált jeligéjét, amit biztos be fog váltani minden választmányi párt. Tudod, mi volt az? Na és mi volt az, Gyuri bátyám? Jövőre jobb létre szenderülünk. Az volt. Gyuri bátyám, Mondjad. orvost nem hívtak ki a mamához? Hogy ne ittunk volna ki a kocsmából? A kocsmából? Kocsmából. Ott rendel. Mit rendel? Sört, bort, pálinkát, kever, mindent rendel. Akkor meg volt a temetés? Meg volt, szép temetése volt, csak gyors. Miért? Hát meg kezdődött a foci meccs. Gyuri bátyám, kik játszottak? Hát a nőtlen zsírások a nős túlélőkkel. Ők játszottak. Jaj, ne kábítson már, Gyuri bátyám, előbb azt tetszett mondani, hogy a mama tetsz halott volt. Nem azt mondtam, nem figyelsz rám, Lacikám. Én azt mondtam, hogy a sírrablóknak köszönheti az életét. Miért? Meghallották a kiabálását? Jaj, de hogy azt hallották meg, hogy arany volt rajta, amikor eltemettük, azt hallották meg. Akkor gyorsak voltak. Piszkosú. Olyan gyorsak voltak, hallod, majd még fönt a repülőgépen van a helikopteren, amikor ezek már megtalálták. Olyan gyorsak, piszkos gyorsak voltak. Gyuri bátyám, akkor Nem. hol van a mama? Mondom, itt bóklászik valahol, jön egész nap megy, mint a sürgőny hallott. Komolyan mondom, te nem lehet a mestere fektetni. Hát Gyuri bátyám, nem csodálom, akkor most egyedül él? Egyedül vagyok, se kutyám, se macskám nekem. Hogy? Élyesemben nem válogatom inkább. Bizony, Gyuri bátyám, mondjad. és mennyi a nyugdíja? Ne abajgassuk már az én nyugdíjamat, jó van? Ne abajgassuk. De úgy megjártam azzal kétszer is, mint a feledékeny zarándok a kábakőt. Úgy megjártam rá. Na, meséljen, mi történt? Mi történt? Vártam a nyugdíjamat, aztán egy ilyen Levél nevű ember bedobta a postás. Komoly. Ezt képzeld el, pont ráesett a szerencsétlen a száradó palántáimra. De nem sok örömem volt benne, mert azt gondoltam, hogy 3 hete, ugye semmi nem esett, érted? De semmire nem mentem vele, mondom. Hogy, Gyuri bátyám? Jaj, hát értsd már meg! A vér nem válik vízzé. Na, azért. Gyuri bátyám, rendőrt nem hívott ki? Hogy ne hívtam volna már ki? Te figyelj ide! Ezek azt hitték, talán én verekedni akarok velük. Miért? Hát mert azt üzenték, visszamegy neki, én ha akarok tőlük valamit. Gyuri bátyám, Mondjad. aztán mi a helyzet?
Hát az a helyzet, hogy én most kutatom ennek a Levél nevű tetűnek a nyomát. Elvitte a nyugdíjamat, de most ráfázik az anya jóisten itt, mert csapdát állítottam neki az erdőbe. Na és milyen csapdát, Gyuri bátyám? Láttam az északi oldalról a mohát. Gyuri bátyám, én sietek, tudja, Na, mennem. ne siessé már, mesélek neked valamit, ne siessé annyira. Mesélek neked a nagypapáról, aki megzabálta a farkast. Gyuri bátyám, a mesében nem így volt. Mesében nem így volt, hallott, de én voltam ott. És az nem mese, mert ennyi nyugdíj mellett nincs mese. Mert különben is jobb volt, mint a moha. Viszlát, Gyuri bátyám. Na, szervusz, szervusz. Jövök volna. Gyere, te hallod, mert ide figyelj, te, ide már a halál se jár. Te, hogy az is mire vág föl?